Üdvözöllek benneteket, sziasztok! Én Pap Dániel vagyok, és ez itt a The Fisherman. Köszöntelek innen benneteket a Fenyves tó partjáról, ami egy gyönyörű szép helyszín, majd bemutatom részletesen a film folyamán. Nemrég érkeztünk meg, helykeresés, bójázás és etetés után körülbelül 10 percre, első dobásra megérkezett egy nagyon szép tükrös. Meg is mutatom nektek ezt a halat. Na hát itt is van az első fenyvestavi pontyom. 10 kg körül lehet a súlya. Nagyon-nagyon örülök neki, egy ilyen nehéz vízből. Gyönyörű szép ez a ponty. Na hát egy igazi érdekesség történt. A halibut pelletet és a boss pop-upot ez a bali húzta el, szerintem 3 kg fölött van, és ez az egyéni bali rekordom, igaz, nem balinoztam. Viszont nagyon örülök neki, egy igazi különlegesség. Mint már az előbb említettem, a Fenyves tavon vagyunk. Ez Várpalota mellett található, ez egy csodálatos bányató, 10 hektár a területe, viszont azt kell tudni róla, hogy 1960 körül bányázták ezt a területet, és egy robbantás következtével elárasztotta az egészet a víz. Szóval itt egészen 32 méteres mélységektől az 5-6 méteres pupokig minden megtalálható előttünk, szóval egy eléggé nagy feladat lesz így, hogy először vagyunk itt ezen a tavon, viszont amit látok, hogy szaporulat és apró pontyok nagyon sok van, szóval azokat majd szelektálnom kell, de már így is sikerült egy nagyobb halat elcsípnünk. Az eddigi taktikáról annyit tudok mondani, hogy mivel még nekem nagyon új ez a vízterület, van egy ismerősöm, Beni barátom, Szolyák Beni barátom, aki már horgászott ezen a tavon többször, viszont ezen a helyen még egyszer se. Tehát ugye a tóról általánosan van információm, viszont erről a helyről nem volt. Most nagyjából feltérképeztem az előttem lévő vízterületet, elkezdtem a horgászatot, és egyre több kishal kapásom volt, ezért az egyik bottal nagyobb bojlikat használok csalizásnak, és etetés mellett horgászom, meg nagyon keveset etetek, csak bojlit, tehát ilyen trükköket próbálok egyelőre bevetni. Egy ilyen 5-6 órája horgászhatunk maximum, és már egy szép halat adott. Igazából ez a taktika bármikor változhat, még nagyon próbálgatós kedvemben vagyok,
hiszen meglátjuk, hogy mi adja majd a legjobban a halat. Nagyon kíváncsi leszek. Hihetetlen boldog vagyok, hogy egy nap 2 darab ilyen gyönyörű szép tükröst is tudtam fogni egyből. Sőt, nem is egy nap, szóval még 7-8 óra telhetett el a napból. Itt a következő nagyobb testőpont. Hihetetlenül boldog vagyok. Megérkezett a harmadik szebb halunk. Egy kis spanyolos, hihetetlen nagyot küzdött. Brutális csata volt. Dupla kapásunk volt. Itt van a kisebbik ponty, egy picike kis babatükrös. Ő volt az egyik jelentkező, viszont a másik egy különleges hal. Nagyon nem mindennapi. Én szerintem valami sérülése lehetett kisebb korában. Nekem nagyon tetszik. A sikeres nappali órák után most besötétedett, és úgy gondoltam, hogy most már nem dobok újakat, hanem fölteszek nagyobb méretű csalikat. Az egyik botomra egy dupla 16-os boilit, egy ilyen tengeri polipos tintahalas boilit, a másikra pedig egy szem 20-as kagylós boilit, és ezeket behúztam, és hát a dupla 16-osra csak pár szemet szórtam, a másikra pedig azért mondtam, hogy 3-4 marék kaját, és meglátjuk, hogy esetleg valamelyik eldurrana az este folyamán. Nagyon örülnék neki, viszont hogyha nem, akkor sincsen semmi baj. És a dupla 16-os boilit ez a ponty húzta el, körülbelül egy 3-4 órája lehetett benne szerelék. Az időjárás jelentés szerint holnapi nap nagyon meg fogjuk kapni az esőt, szelet is, viszont az nem veszi el a kedvünket, most elég sok horgot kötöttem meg, különféléket, hogy tudjak próbálkozni, hiszen még
Egyáltalán nem jöttem rá a titokra, igaz fogtam szép halakat, de még nincs meg az áttörés, szóval mindenféle dolgot ki fogok próbálni a holnapi nap folyamán is. Épp hogy lefeküdtem aludni, és az egyszem 20 mm-es kagylós boilin egy óriási húzós kapás érkezett, és egy brutális fárasztás után ezt a nyurgást sikerült itt a bölcsébe beletenni. Elképesztően boldog vagyok. És a reggeli etetés után meg is érkezett ez a töves, egy 7-8 méteres kemény placról. Még a tegnapi nap azt próbálgattam, hogy nagyobb csali, kivárás, megpróbáljuk, hát ha csak nagy hal húzza el. A mai napot szerintem rá fogom szentelni arra, hogy igazából minél több kapást elérjek, és hogy hát ha egy-egy nagyobb becsúszik. Kíváncsi vagyok, hogy ez a módszer fogja adni a nagyobb halakat. Egyelőre sok kicsi pont jött már, mióta elkezdtük a pecát, de bármikor benne van a pakliban egy nagyobb méretű ponty. És megérkezett az a hal, akiért jöttünk. A túránk második 10 kg feletti hala, de ez most egy töves. Meg is mutatom nektek, nagyon-nagyon szép. Hát ő lenne az. Kézbevéve biztosra veszem, hogy bőven 12 kg felett van. Iszonyatosan nehéz. Gyönyörű szép ponty. Amint láthatjátok, és már láthattátok is, nem valami féderesen vannak lerakva a botjaim,
ennek több oka is van. Az egyik az, hogy itt a part szélén ilyen fák, gyökerek ágaznak ki az ajzatból, ezért magasan kell lennie a zsinóromnak, és ezért, ha oldalra tenném le a botjaimat, akkor azokon menne a zsinór. A másik pedig az, hogy folyamatosan van egy kis tennivalóm, folyamatosan dolgoznom kell, kis szerelek, ilyenek, és ott van egy erdő előttünk a vízben, és minél hamarabb meg kell hallanom a kapást, hogy nagyon hamar oda tudjak érni, és ezért van rákapcsolva a hang. Több kisebb metoddal fogott ponty után, eldurrant megint, közel volt az akadóhoz nagyon, de itt ültem a boton, és ez a töves volt a jelentkező. Nagyon boldog vagyok.
és egy brutális tükrös a következő halunk, 14,5 kg, egy 8 méter mélyen lévő törésről érkezett, amellé etettem, de ő egy ilyen 6-7 méterre az etetéstől húzta el, és egy 30-40 perces csata után sikerült merítőbe terelni. Ez a hal, tudom, hogy már sokszor hallottátok, de életem egyik leggyönyörűbb hala. Több megpróbált módszer után úgy tűnik, hogy végre sikerült megtalálni azt, ami a legjobban adja a halat, ez pedig az, hogy szpombbal kiakasztva végzek egy etetést, egy 8 méteres törésre végeztem, azt még tegnap letapogattam, oda végeztem az etetést reggel, meg egy 3-4 órával később, és erre kiakasztva egy 4-5 méterre mögé dobtam, egy szem sötét 16 mm-es bolival, tehát a pop-upok teljesen kiestek, mert az nagyon gyorsan húzza a kis halat. Tehát úgy tűnik,
hogy most végre megtaláltuk azt, ami a legjobban adja a halat, és ennek nagyon örülök, viszont már csak 1-2 óra van a horgászatunkból, szóval már sok eredményre nem számítok, viszont így is a mai napunk nagyon jól sikerült. A tegnapi nap folyamán a halibutos csali kombinációkat próbálgattam, Boss pop-uppal, Premium Crab pop-uppal és BCM pop-uppal, viszont azokra is jött kapás, viszont sokkal hamarabb felvette a kisebb pontja, ezért le kellett cserélnem ezeket a világos színű dolgokat, és a mai nap egy szem 16 mm-ös bólival horgáztam eddig, és már 3 szebb halat is adott, szóval itt ebben a kristálytiszta vízben úgy tűnik, hogy ez az, ami működik a legjobban. Még egy 2-3 óránk van a horgászatból, de a fenyvestó megajándékozott még egy kincsel. És véget ért a 72 órás túránk itt a meseszép fenyves tavon, és szerintem ahhoz képest, hogy először voltam itt, azért nagyon szép halakat sikerült horog végre csalni, ahhoz képest, hogy egy nagyon nehéz vízről beszélünk. Ugye teljesen a meder, nagyon érdekes, össze-vissza vannak benne gödrök, púpok, teljesen egyenletlen az egész, és az ajzat is néhol kemény, néhol puha, és arról nem is beszélve, hogy egy nagyon nagy területen tele van fenyőfával a víz. Szóval én nagyon örülök ennek az eredménynek, és remélem, hogy ez tetszett nektek. Ha viszont látásra, sziasztok!